Száll a szán a hótakarta úton, mint tolvonás a vétett mondaton. Peng a jég a rozsdamarta kúton, egy lélek sincs a pályaudvaron. S a némaság kísért, amint a szépség, bután szorítva mind a két kezem, s egy pillanatra fogjul ejt a kétség, hogy indulok, vagy inkább érkezem. S a hűsperon síkos, mint a bársony, csak kong, amint a tompa búcsúszó. A könny s a dér a nedves nagykabától jól összefér, miként a vérs a hó. S a széllökések játszón megemelnek, mind sápadt fényű álomfonatok, míg jobbról-balról arcomba lehelnek egy asszony és a barna vonatok.